Sziasztok! Oszkon vagyok, egy zsupkéve kötő tanfolyamon. Kettőzött kéve átfordítása látható, annak befejezése. Ez itt a fejes kettőzött kéve. Ami az alapja a rozs szalmából készült zsuptető fedésének. Most itt egy pár napig ezt tanulom itt a Vasvári Népfőiskola szervezésében. Itt egy szőlőprés látható, a zsuptető, ott pedig a zsuptetős épületek, egy tóka, ahonnan az épületek földanyagát szedték ki. És itt pedig zsuptetős boronafalu épületek. Ez az Oszkói Szőlőhegynek a bemutató területe.